Sziasztok, én Dudás Barbara vagyok, és ti az Easy Hungarian-t nézitek. Mai kérdésünk, te mit szeretsz a nyárban? Mit szeretsz a legjobban a nyárban? Hát a szabadságot, a fesztiválokat, hogy mindenre van időm, de mellette még sincs mindenre időm, de úgy érzem, hogy van időm mindenre, és hogy tudok vele találkozni minden nap, ha akarok. Ezt szeretem a nyárba. És milyen fesztiválokra látogatsz el? Most voltam Colorado Fesztiválon, most megyek Bánkitóra holnap, hétvégén Efotra, és még Szigetre is. És mi alapján válogatsz fesztiválokat? Hát zene. Mindenképp a zene. Hát, meg a társaság, hogy a baráti köröm hova jön, és akkor így. Hát én szeretem a nyárban azt, hogy meleg van, hogy ki lehet ülni ide a Deák térre sörözni a haverokkal, vízipipázni esetleg. A fesztiválokat én is nagyon szeretem, idén megyek is majd Be My Lake-re és Strandfesztiválra. Szintén ugye a zene miatt, mondjuk a Be My Lake az annyira nem a kedvencem, de nem baj. Miért mész? Hát kombináltam, igazából társaság miatt megyek én is elsősorban, ugye ezért vettem kombinált jegyet, hogy jó zene is legyen, ne csak tudsz. Úgyhogy ja, én igazából ezeket szeretem a nyárban. Mit szeretsz a legjobban a nyárban? A Vivit szeretem a legjobban a nyárban. Szia, te mit szeretsz a nyárban? Szia, hát fesztiválokat, barátokkal lógást, és hogy azt lehetem, amit akarok. A meleget, ilyenek. És milyen fesztiválra látogatsz el ilyenkor? Idén a Fezenre és a Strandfestre. De a Voltra is akartam menni, csak nem jött össze. És mi alapján választasz fesztiválokat? Hát ugye az előadók, és hogy kik lesznek ott, mint társaság, és hogy milyen a hangulata az egész fesztiválnak. És esetleg vannak programok, amikre szeretsz ilyenkor elmenni? Hát persze. Éjszaka elmenni a Morizonsba, egy jót rázni. Én ezt szeretem. Éjszaka, táncba én megállíthatatlan vagyok. Olyan vagyok, mint egy robot, közben mint egy kígyó. Így mozog. Csak így, érted? Ez nagyon flash. Köszi szépen! Merre mész el? Esetleg fesztiválokra elmész? Hát nem járok fesztiválozni. A munka miatt nem tudok eljutni sajnos. Úgyhogy igazán nincs. Mit szeretsz a legjobban a nyárban? A meleget. Kicsit bővebben. Oké, azt, hogy lemegyek a Balatonra, és akkor ott van házunk, és akkor ott vagyok egész nap, és csak úgy süttetem magam meg, úszok. És milyen más egyéb nyári programokat szeretsz választani? Hát a Commerce válasz, fesztiválozok, megdolgozok. És milyen fesztiválokra jársz? Hát ilyen értelmiségi fesztiválokra, Katlan, Kapolcs, ilyesmi, Meggoa, San Negozora. És miért éppen ezeket választod? Mert szeretem a gólzenét, a pszichedelikus zenét, és mert szeretem a magyar színházakat. Mit szeretsz a legjobban a nyárban? A fesztiválokat elsősorban, meg a napsütést, hogy meleg van mindig, a strandot, a vizet, imádom a vizet és a napot. Ez a kettő a legjobb. Meg a fagyi. Meg a szabadság. És milyen fesztiválokra mész? Fishingon Orfűre. Igazából az amilyen, ahova mindig visszamegyek. De már voltam Efoton is, meg a Strandfesztiválon is, de az Orfű volt eddig a top. Az már jövőre is be van tervezve. És miért éppen az? Mert teljesen más a hangulata, mint a többi fesztiválnak. Sokkal nyugodtabb, vízpart, tehát csodálatos a környezet. Hegyek, fák, víz. Az előadók is, ugye ez a magyar alternatív zene áll hozzám közel, Kispáltól kezdve végig az összes, és nem az a fejetlen őrjöngés van, tele van gyerekkel, tehát valaki azért megy oda, mert az a nyaralás, családi nyaralás. Pont beszéltem idén is ilyenekkel, hogy akik ez a nyaralás, hogy lejöttek a gyerekekkel Orfűre. Köszönöm szépen! Én is. Szerinted miért a labdarúgás az, amitől ennyire meg tud örülni az egész ország? Hát mert mégiscsak az a legnépszerűbb sport,